A Debrecen 1870 társadalom és tértörténeti adatbázis a Csiviszki Sztori térinformatikai rendszerben tematikus adatbázis 1870 cím alatt érhető el. Alapvetően asztali számítógépre, laptopra optimalizált, de mobilon és tableten is működik. A főoldal főmenüjében a köszöntőre kattintva leírást találunk arról, mit kínál az adatbázis, megismerhetők a projekt céljai, lehetőségei, illetve a rendszert létrehozó tím. A tudástérről kapcsolható ablakokban rápillantunk Debrecen várostörténetére, a városi tér fejlődésére, a 19. századi népességre és társadalomra, illetve megismerjük az alapként felhasznált levéltári dokumentumokat, térképek, azok kezelését, feldolgozását, rendszerbe illesztését, továbbá a felhasznált segédletek, publikációk listáját. A Fedezd fel 1870 menüre kattintva az ablakban választhatunk a böngészés a térképen, az adatbázis lekérdezője és a most futó használati útmutató videójának megnyitása között. A böngészés a térképen indítás gombja kapcsolja be a térinformatikai adatbázist, ahol a kis figyelmeztető üzenetablak bezárását követően lesz éles a kép. Ekkor célszerű az egér görgőjével vagy a jobb alsó sarokban lévő plusz jellel addig nagyítani a megjelenő térképet, amíg a telkek elkülönülve látszanak. A térképablak Debrecen 1870-es kataszteri térképe eredeti képi, úgynevezett rasteres és digitalizált vektoros változata látható. A nyitó oldal közepén sötétebb vonalakkal látható a városnak az adatbázisba szervezett területe, amelyet látványként övez a halvány világos zöld háttéren világos kék vonalakkal megjelenő külsőség. A térképablak bármely telkébe kattintása az adott térképet beszínezi, és behozza annak adattábláját. Fontos megjegyezni, az adattábla megjelenéséhez az úgynevezett felugró ablakokat engedélyezni kell az internetböngészőben. Az adattábla így felugró ablakának felső részén van a telek száma, a városrész és az utca neve. Alatta a keretezett mezőben az ingatlan 1870-beli tulajdonosának a nevét látjuk, a telek nagyságáról kapunk információt, illetve itt van a lakások felsorolása, továbbá lakásonként az ott lakók névsora. Az adattábla jobboldali mezője ekkor a telek 1845-ös, 1857-es és 1898-as adatait mutatja. A baloldali keretben kijelölt lakás egyedi, vagy az összegzés szerint az összes lakásnak az adatsora is a jobb oldalon jelenik meg összegezve. Ugyanez a helyzet a lakónépességgel. Ha egy névre rákattintunk, akkor annak a személynek az 1870-ben összeírt adatait látjuk a jobb oldalon. Ugyanígy az összegzés, a népesség teljes összegzéséről is itt találjuk az információkat. Amennyiben ezt a funkciót befejezzük, akkor bezárhatjuk ezt a felugró ablakot, és fent a böngészőben rákattintunk bezáró ablakra, és azzal a visszalépés gombbal bezáródik ez a felület, és visszalépünk a Fedezd fel 1870 felületre. Az adatbázis lekérdezője
gomb, indítás gombjának a megnyomásával a keresési feltételek beállítása megjelenik. Ez azt jelenti, hogy itt látható mezőkben lehet rákattintással beállítani legördülő menüből, illetve beírással olyan kereséseket, amelyek egyrészt a térképen megmutatják az adott keresés eredményét, illetve az adattábláját és felsorolását, amelyből tovább lehet az egyedi adattáblákra lépni. A városrészek esetén Debrecenben ezt a 6+1 városrészt találjuk, ahol a népesség összeírás megtörtént, és ezekkel vannak bedolgozva az adatbázisba. Ha mondjuk a Péterfia városrészre vagyunk kíváncsiak, és rákattintunk a keresésre, akkor ezen a városrészen belül lakó teljes népességet össze fogja írni, be fogja itt mutatni nekünk, hogyha befejezi a rendszernek a lekérdezését, meglehetősen nagy személyszámot fog kihozni, 711 személyről van szó, akik ebben a városrészben laknak. A térkép ebben az esetben ki is rajzolja a városrészt színezéssel, megmutatja, és ezen belül viszont bármely névre, bármely sorra rákattintunk, akkor a kiszínezett felületen belül felnagyítva megmutatja azt a telket más színnel, és az illetőnek pedig ugyanúgy, mint ahogy eddig, fel fogja hozni az adatait, illetve a teleknek az adatait fel fogja hozni, és az adattáblán belül ugyanazokat a lekérdezéseket el lehet végezni, mint amit az előzőekben már láttunk. Ha bezárjuk ezt az ablakot, és folytatni akarjuk a keresést, akkor a baloldali menüsorban kell megkeresnünk az 1870 keresés sort, és itt a nagyítóra rákapcsolunk, akkor ismét bejön ez az beállító ablak. Itt láthatjuk, hogy utcanévre lehet keresni az egész városra, lehet házszámra keresni, 1555-ös házszámot. Látjuk, ahogy elkezdtem írni, azonnal megjelent az összes azzal a számsorral kezdődő szám, és befejeződött azzal az egyedivel, amelyet éppen kerestem, ha létező házszámot kértem. Alul aktivá vált a keresés gomb, amire ha rákattintok, akkor meg fogja keresni ezt az 1555-ös házszámot, amelyre ha a sorára rákattintok, akkor be is fogja rajzolni, pontosabban ki fogja színezni azt az egy telket, amelyet kerestem, és ez az eredmény sor, ez tartalmaz egy teljes összesítést, amely valamennyi felvett és kódolt adatot tartalmaz, és bemutatja, hogy az adott telken mi is a helyzet. Ha a keresést folytatjuk, természetesen itt látható, hogy nagyon sokféle beállítási lehetőség van. Én itt most csak az egyedi beállításokat mutatom, de abban az esetben, hogyha olyanra kíváncsi, hogy mondjuk egy emeletes épületek hol vannak Debrecenben, azt is szépen ki fogja rajzolni, illetve megmutatja azokat az ingatlanokat a tulajdonosaikkal együtt. Itt jobbra fent látjuk, hogy 81 ilyen ingatlan található Debrecenben. Értelmes nagyságra hozzuk a térképet, így fogja kirajzolni nekünk a térképen azokat a helyeket, ahol egyemeletes házak találhatók
a városban. A következő lehetőség például, itt is célszerű az összesen visszaállítani, hogy ne zavarjon be, mert ha itt mást beállítok, akkor csak az egyemeletes, előbb beállított egyemeletes szintszámú házaknál fog keresni. Rá lehet keresni, hogy olyan ingatlanokat keresünk, ahol mondjuk 3 szobás lakások vannak, olyanokat, ahol az összes, illetve a családtagokként bejegyzettek, hány fő élt, albérlők, cselédek száma szerint is lehet kilistáztatni. És lehet keresni valamely névre. Tehát az egész város területén meg tudjuk keresni mondjuk a Barkóczi, megnézzük Barkóczi, van Barkóczi név, mondjuk nézzük meg Barkóczi Dánielt, hogy hol lakik, látható, amikor beírtam Barkóczi Dániel nevét, elhalványul minden beállítási lehetőség, hiszen Barkóczi Dániel egy személyre keresünk rá, aki a 725-ös házban lakik. Debrecenben az összes ingatlan 1870-ben egybe volt számozva, egyes volt a városháza, és kifelé haladva számozták folyamatosan a házszámokat, tehát ez a házszám, ez az egész városban az 725-ös számú egyetlen ingatlanra utal. Ennek az ingatlannak a helyét pedig úgy tudjuk meg, hogyha erre a sorra rákattintunk, ez halványzöldre változik, és az ingatlan itt lesz a térképen látható, kiszínezve. Ha rákattintunk, Barkóczi Dániel adatait megnézhetjük, ezt ilyenkor egyszerűbb az adatlapon megnézni, ahol látjuk egybeírva az egészet. Ha újból a keresési feltételekre megyünk, akkor a lakós sorszáma szerint is kereshetünk. Ez azt jelenti, hogy egy lakáson belül nem volt mindegy, hogy milyen sorrendben veszik föl az adatokat. Általában a családfő az 1-es sorszámot jelentette, és utána sorba a többiek. Van lehetőség arra, hogy a személy, az ott lakó személy nemére kérdezzünk rá. Itt lehet olyan összeállítás, hogy szűkítem mondjuk a városrészt, és azon belül azt mondom, hogy a nőket listázza ki nekem, vagy akár egy utcán belül a nőket listázza ki. Ugyanígy van lehetőség korcsoportokra keresni, hogy mondjuk az Agárdi utcán nézzük meg a 7 és 14 év közöttieket. Ha ide rákattintunk, akkor meg fogja mutatni, hogy 32 olyan személy van, aki ebbe a kategóriába tartozik, és itt közben ki is rajzolja nekünk az Agárdi utcának a telkeit, amelyekben megtalálta ezeket a személyeket. A korcsoportokon túl a születési terület az a származásra utal, tehát itt lehet olyan, hogy Debrecenire szűkítem a keresésemet, hogy csak debreceniek legyenek, vagy éppen nem debreceniek, valamennyire rákereshetek. Ezen túl pedig a nem debreceniek esetén itt láthatjuk azokat a nagy területi egységeket, megyéket, de akár országokat, tartományokat, amelyekben született az adott személy, és erre rákeresve meg fogja találni az összes, mondjuk Szilágyságban született, ha azt állítom be, személyt, hogyha erre rákeresek. 6 olyan személy van a városban, vagy volt akkor a városban, aki Szilágyságban született. Ha nem látunk színezést a térképen, az azt jelenti, hogy olyan nagyításban vagyunk, ahol az a színezés pont kicsúszik a képből, hogyha feljebb tolom, akkor mindjárt kirajzolja, kiderül, hogy az összes személy az egyetlen telken található. Itt visszaállítunk
visszaállítjuk az összeset. A születési hely. A születési hely pedig értelemszerűen már nem nagyobb területet jelent, hanem magát a települést. Természetesen van olyan, amikor nem volt megjelölve településnév, ebben az esetben nincs igazán információnk. A debreceni születésűek összesen listázhatók, a nem debreceni születésűek szintén egy kattintással lekereshetők, ezen túl pedig a különböző település neveket látjuk, amelyekre rákereshetünk. Ugyancsak rákereshetünk vallásokra, személyek vallására, mondjuk nézzük meg, és ez természetesen ugye a térképen kirajzolás lehetőséget is ad. Azt mondom, hogy keresse meg a római katolikusokat a városban, rákattintok, mindjárt, hogyha befejezi a lekérdezés, megmutatja, hogy hány 4171 katolikus ember van a városban, és megnézzük a térképet, az ki is rajzolja azokat a helyeket, azokat a telkeket, ahol 1870-ben Debrecenben katolikusok éltek. A további keresési lehetőség, a családi állapot, hát ezek egyértelműek lehetnek, itt is mindig összeállítható keresési lehetőségek vannak. Tehát amikor a családi állapotról van szó, akkor megadhatom, hogy férjes, megadhatom, hogy mondjuk görögkatolikus, megadhatom azt, hogy mely területen, és így adhatok ilyen keresési parancsot, és itt a listázott sorok száma 17, ott láthatók ezek a foltok, ahol a telken teljesült a lekérdezés, és minden ilyen eredményablak tartalmazza a statisztikai összesítéseket is. A foglalkozások is lekérdezhetők, és itt ezek kategóriába sorolva is láthatók, tehát egy teljes foglalkozási ág megjelölhető, mondjuk az, hogy polgári egyház és közszolgálat, és akkor itt foglalkozás csoportra lehet rákérdezni, mondjuk arra, hogy közigazgatási szolgálatban, azon belül pedig, hogy köztisztviselők kik voltak, akiket így jegyeztek be, és hogyha rákattintunk a keresésre, akkor 268 ilyen embert sorol fel, illetve rajzolja ki azokat a telkeket, ahol ilyen emberek éltek annak idején. A műveltség az, amire szintén rá lehet kérdezni, itt lehet olyan, itt a csakolvas, írolvas és analfabéta az, ami be tudunk állítani, és itt is természetesen az aktív felületekre, aktív sorokra rá lehet kattintani, és szűkíteni lehet a keresést. A következő nagy keresési, beállítási, lekérdezési lehetőség az úgynevezett denzitásoknak a megjeleníthetősége. A denzitás azt jelenti ebben az esetben, hogy magán a térképen meg tudja mutatni egy adott lekérdezés, összeállított lekérdezésnek az eredményét, súlyozva az adott területen. Például nézzük meg, hogyha a telkekkel kapcsolatban például megnézzük, hogy hol van 6 lakás, súlyozva mutassa meg nekünk a térképen. Látjuk, ahogy beállítottuk ezt a két dolgot, azonnal aktívá vált a denzitás gomb, és látjuk, hogy itt színes foltok jelennek meg. Ezeknek a színes foltoknak az értelmezéséhez érdemes bal oldalt a rétegek menübe belemenni, és itt látható a denzitás csúszkája, amely elhalványítja, illetve meg tudja erősíteni ezeket a felületeket, ahol a lekérdezésnek megfelelő adatok
láthatók. Hogyha itt a raster térképet kikapcsoljuk, akkor még talán látványosabb is az egész, de az aktuális OpenStreetMap, tehát az aktuális térképen is meg tudjuk jeleníteni az 1870-es állapotokat. Ha visszamegyünk a keresésbe, és a denzitásoknál megnézzük mondjuk a népességre vonatkozó beállítási lehetőséget, akkor látjuk, hogy itt beállítható mondjuk a felekezet, de és megnyílik egy következő ablak, azon belül megmutatja, hogy hol a római katolikusok mondjuk merre voltak Debrecenben, és ezeknek az elhelyezkedésének a denzitását is szépen kirajzolja a térkép és bemutatja.